amennyi ideig használhatunk különböző közösségi média oldalakat. Ezen felül, amennyiben csak is amennyiben adott témakörből csak is egy adott véleményt alátámasztó tartalmakat fogyasztunk, például politikai témából csak egy adott pártot támogató vagy azt ellenző híroldalak cikkeit fogyasztjuk, az elősegíti a véleménybuborék kialakítását, mivel az algoritmus a preferenciánkat érzékeli, és csak is azzal megegyező tartalmakat ajánl, ezzel még inkább megnehezítve hogy ellentétes véleménnyel találkozzunk, ami egyoldalú állásponthoz vezet. Ez elősegíti a szélsőséges nézetek kialakulását. Ugye az internet, például Facebook, az említett platformokat, mint Facebook, Twitter társai, különböző terrorista csoportok is felhasználják propagandájuk terjesztésére. Természetesen ez ellen a cégek küzdenek, de ezért már ismertetett okokból meglehetősen nehéz.